Tessék! Hát amúgy nem értem, hogy miért nem abban vannak. Nem jó, mert nem félnek. Sziasztok, innen megy! Tudunk el onnan! Felé, Bencsi, Ruszki! Jóci! Jóci! Tudsz-ra! Nyugalom! Figyelj, embered legyen! Persze hozzá! Közepé! Hol van Máfi? Fönn már el! Hagyjuk már lőni! Nem folytassuk! Nem vagy az maga! Figyelj ki! Nyugodjál meg! Mit játszik? Azt mondta, hogy itt ide mutat. Hát igen, az is az. Hát de ide mutatott. Nem tudom, hogy sportálni. Aha. De vaskó te is! Ott figyelj meg! Ha náluk van a kulcs, nincs kulcs. Vagyis? Ne kapkodjál! Kikapnak! Gabi, ne izombol, észre! Jó, semmi van. Ezt vissza, forduljál meg, ne háttal! Vagy csak hozzá. Neked is. Vádolt. Mi? Tomias vagy Józsika? Mondom én most egy istát. Gyanús vagy. Azt akartam amúgy mondani, de jó, ne érzed, vagy érzed te is. Szagolgatom itt magam, mondom, megpergőt. Azt kéne már geci. Szép, itt tőled jön. Tudom. A haja begyúlja. Milyen fingok együtt is felnyomja. Érted. Begyúlja. Passzol. Rám illatos, nem büdös.